Szép jó reggelit mindenkinek. Az volt a lakásunk. Itt donganak a szúnyogok. És reggel van. Még nem tudjuk hány fok, de azt is mindjárt kiderítjük. De meleg az nincs. Ilyen a kilátás. Na gyerekek, most indulunk el a Szeljei Campről. A mai program az, hogy megcélozzuk a Trollstigen-t. Ez egy norvég híres alpesi út. Kihagyhatatlan, hogyha motoros vagy. Hát egy kicsit borús lesz máma az idő, elvileg esőt is kapunk. A szerencsénk olyan lesz, mint a tegnap, egy ilyen kis lóküpetnyi. És ennyi. Aha, már csepereg, az úgy fasza. Na, hát akkor nem volt szerencsénk. Na, a Trollstigenig még van a GPS szerint itt nálam 3 óra 50 perc. Ezen az úton jöttünk a tegnap is, itt megyünk vissza. Hátunknál az óceán, előttünk a hegy. Szóval 13 fok van, ahogy kinézik, ahogy a GPS-en látszik, vagy látszott, kell kompolni is. Valószínűleg kompolunk is. Úgyhogy tartsatok velünk! Na gyerekek, ez a 8. napunk. Kicsit szürreális, hogy már 8 napja motorozunk. Hát jó messzi eljöttünk, és mi milyen messze fogunk még menni. Nekem még mindig az az érzése, mint a tegnap indultunk volna el, szóval érdekes egy érzés. Na szóval itt gurulunk a tájba, és többször is észrevettük, hogy vannak ilyen nagyon zöld rendszámú autók, mint ez is. És felmerült a kérdés bennünk, hogy mégis mi ez a rendszám. Mert hogy nagyon sok olyan autó volt ez a zöld rendszám, ami hát nem elektromos, semmi köze nincs az elektromossághoz, vagy a környezetszennyezéshez. És kíváncsiak voltunk, hogy mégis mitől van ez, és mi ez a rendszám. És mint kiderült, ezek ilyen módosított autók, amik szállításra vannak létrehozva vagy módosítva, és ezek különböző adókulccsal rendelkeznek, tehát hogy kevesebb adót kell rájuk fizetni, vagy ha nem is kevesebb, más típusú adót kell rájuk fizetni, mint egy normális autóra. És ezeknek van ilyen zöld rendszáma, semmi köze nincs az elektromossághoz, vagy a zöld autózáshoz, vagy a környezetszennyezéshez. Mi meg így bejöttünk az erdőbe. Na szóval itt reggelizünk. Ez a reggelink. Az meg a kilátás. Valami ilyesmi. Hát itt reggelizünk. A gépek itt vannak hátul. Mindjárt jönnek kiszláik is kajálni. Addig én itt jöttem, kifoglaljak egy kis helyet. Na ezt bevágjuk és megyünk tovább. A gyerekek, ettünk. Elkapott minket a klasszikus eső. Hoppácska, az olyan volt. Megyünk, dobjuk el a szemetet. Azt hasítsunk tovább. Hoppá. Hoppá. Azért úgy vicces. Abba a foldba ottan nem esik az eső, szépen süt a nap. Ott esik. Ottan megint egy fold, ott megint vagány, ott süt a nap megint. Tehát ilyen foltokban süt a nap, esik az eső. Na, újra úton vagyunk, egy kicsit elkapott minket az eső. Megyünk a Trollstigen fele. És gondoltam, mondok nektek egy pár információt.
itt a norvégiai közlekedésről, mert hogy ahogy az előzőben mondtam, vannak ilyen zöld rendszámú autók. Ezek mellett vannak olyan autók, amilyen ilyen rally lámpa, ilyen nagyon erős reflektor van felszerelve az elejére. Ez, mint kiderült, legális, sőt ez egy kérhető opció, amikor autót vásárolsz, mert hogyha falun laksz, akkor hát eléggé nehezen látsz nélkülük. Úgyhogy itt előszeretettel szokták ezeket a lámpákat használni. Ezek mellett gondoltam, még beszélek egy kicsit a közlekedésről, mert hogy nekünk most így szerencsénk van motorokkal, mivel az alagutakért nem kell fizetni, de ha gépjárműved van, akkor különböző alagutaknak különböző díjaik vannak. Ugyanez érvényes az utakra is, a közutakra is. Erre van Norvégiában egy alkalmazás, amit használhatsz, ahol beregisztrálod a rendszámodat, és amiután beregisztráltad, ott megjelennek neked az utazásaid, és így utólag is ki tudod fizetni őket. Ha ezt nem tetted meg, akkor levélbe fognak értesíteni, nem pedig büntetést küldenek egyből. Mert a rendszámod után megkeresik a lakcímedet, és oda küldenek neked egy levelet. Na, a pompolásnál is kb. Ugyanez a mese, tehát senki nem fogja megkérdezni tőled azt, hogy haló, fizessél már, mit szeretnél, erigyél, hanem felmész a kompra, és leszállsz. Van egy úgynevezett ferrypay.no a weboldal, ahol ugyanúgy felregisztrálod a rendszámodat, és elvileg ott fogod látni az utazásaidat, és 20 vagy 48 órád van arra, hogy kifizessed azt az adott utazást online, különben ugyanúgy kapod haza a számlát. Ja, hát mi csináltunk fiókot erre az oldalra. Nekem egyenlőre a tegnapi kompozásai nem jelentek meg rajta, de mondjuk a kompos bácsi, akivel beszéltünk a tegnap, azt mesélte, hogy kicsi időben telik, még felkerülnek oda az adatok. Na, az egy kicsit érdekes ez a 48 óra, mert nem tudom mióta számolják, vagy mitől számolják, hogy kompozástól, amikor te a kompon voltál 48 óra, vagy hogy megjelenik a weboldalra. Na, aztán majd elválik. Információk gyanánt gondoltam, megosztom veletek itt ezt a tankolási trükköt, mert a tegnap előtt talán, vagy az előtt egy kicsit megjártam, mert akartam tankolni és nem tudtam. Néztem, hogy pénz azért van a kontomon, amúgy Revolutot használunk, mert mindjárt el is mondom, hogy miért. Hát az történt, hogy akartam tankolni, tettem oda a kártyát, és nem nagyon engedte a pompa, hogy tankoljak, és nem írta ki, hogy miért. És a végén kiderült azért, mert nem volt elegendő pénz rajta. Igen. És az elegendő pénz az nem azt jelenti, hogy annyi, amennyit te tankolnál. Mert hogy itt először leveszi a pénzt, és utána te tankolsz, és a különbözetit visszakülded. Itt van egy nagyon fontos dolog, amit meg kell jegyezni, az, hogy elég nagy összegekről beszélünk itten. Tehát, hogy vannak olyan benzinkutak, ahol, mit tudom én, 1800-2000 koronát szeretne levenni a kártyádról biztosíték gyanánt, és hogyha ez nincs rajta, nem fog engedni tankolni. Na már most, ezt majd ide bal felső sarokba kiírom nektek, hogy mennyi ez a
az összeg euróban, aztán mindenki ki tudja számolni magának, hogy az mennyi. És ha ez az összeg nincs a kártyán, egyszerűen nem tudsz tankolni. Na már most, nagyon fontos az, hogy milyen bankot használsz, mert hogy ezt az összeget neked a benzinkút leveszi, és majd visszautalja. Ez belekerülhet 1-3 napig. Na már most, hogyha te neked egy olyan bankkártyád van, amelyik 3 nap után adja vissza ezt az összeget, vagy ezt a különbözetet, akkor te nagyon ki kell számoljad azt, hogy hányszor tankolsz annyi idő alatt, ameddig ezeket az összeget visszakapod, nem, hogy pénz nélkül maradjál, mert hogyha naponta többször tankolsz, és ezt lejátszod többször, ezt a biztonsági összeglevételt, akkor nagyon hamar fel tud gyűlni nagyon hamar elég nagy összeg le tud menni a számládról. Persze ezt visszakapod 3 napon belül, de jobb ezt elkerülni, mi így gondoltuk. Na, és itt jön képbe a Revolut, mert hogy ha a Revolutot használsz, az kb. Egy majdnem instant visszakapod a különbözetet. Ez egy érdekes tapasztalat, amivel mi szembesültünk, és most egyenlőre ez így egy teljesen élhető és működő dolog. Revoluttal ott próbálsz fizetni, különbözeted úgy kb. Instant visszakapod. Na szóval, mutatom megint, hogy milyen problémába ütköztem bele ezzel a műszerrel. Itt, ha megfigyelitek, azt írja nekem, hogy még 187 kilométerem van, amit megtehetek. Na már most, ha ez az utolsó pötty pislog, akkor még 50 kilométerem van. De mint láthatjátok, az egész tele van. Tehát, hogy már mentünk legalább egy 100-150 kilométert, és nem vett le egy pöttyöt se a műszer, de a kilométereket darálja lefele. Most, hogyha meg fogok állni, és újraindítom a motort, a range megint fel fog ugrani 270-re. Ez egy kis Kawasaki érdekesség, úgyhogy gondoltam, elmesélem így gyakorlatban is, mert múltkor elmeséltem az elméletet, és akkor itt van a gyakorlat. Két nagy állat, amelyik nem bír engem, az egyik a ló, a másik a liba. Azok nagyon nem csípnek, ezek olyan Légy az árva van, a bokból nyitva van, jó? Ez itt egy kis híd, ez itt. Na, nézzük meg, hova jöttünk. Na gyerekek, az a helyzet, hogy ide megálltunk lábot nyújtóztatni, és itt vagyunk ezen a kőhídon, ahol csordogál le ez a patak, ami nem tudom eldönteni, hogy már folyónak számít, talán igen. Én még vízszint benne nem olyan nagy. De az van, hogy csend és békesség. Ott vannak a gépek. Na, így néz ki a kőhíd oldalról. Egész kis faszántos. Hogy néznek a kis barik. Szevasz, Dezső! Na, megérkeztünk itt Stranda városába, és innen fogunk venni egy kompot, hogy átkompoljunk úgy oda. Na, itt a kompi, itt a kompi. Oda megy mindegyik, nem? Úgyhogy álljunk be a kettesbe valóban? Álljunk be a kettesbe. Bécsesek.
Liabigdába megyünk, ott írja fentni, ottan. Így. Hey, a kesztyűd. Thank you, thank you. Fel van kötve. Tudom, csak ő azt hittem, de kedves volt, mert azt hitt, hogy lejted. Há, kész. Hogy mennek azzal a Goldwing-el, hely? Na, most bér. Hát... Nem tudom. De a többiek se tudják eldönteni, merre menjünk. Menjünk ide, hogy ott tegnap, vagy nem? Valahogy tegnap voltunk ide a szélére, vagy ilyesegen. Jó van ott. Nem tudom melyik a csík, a piros vagy a sárga. Hát ha nem, akkor majd szólnak. No, hát meg is érkeztünk. Egyesbe kell hagyni. Itt ezt le. Ezt így oldalba, lelokolni kormányt. Skuppolni! No. 7 percet kompoztunk, most érkeztünk ide, nem tudom hova. Ullebetűs valamihez. Viszik a szennyest. Na, az jó volt. Na menjél. Menjünk. Hopp, hopp. Na, itt a csiékat. Na, megérkeztünk ide. Ide ilyet fogunk integetni, itt vannak a fiúk, hé. Csá, kész mindenkinek. Ugrik a konyec. Na de valahol itt vagyunk a Trollstigen lábánál. Azt kell erről tudni, hogy a népies nyelvén ezt úgy hívják, hogy a trollok létrája. Azaz milyen szép itt jobb oldalt. Egy nagyon... Na, ez egy nagyon népszerű motoros alpesi út. A magasságra nem olyan nagy, 836 méter a csúcs. Van benne 11 hajtűkanyar, és azt kell tudni, hogy mindegyik kanyarnak saját neve van, mert hogy az építők ezt így tervezték el. Ezt a többit mondom majd később. Ha! Megyünk fel a Trollstigenre. Most vagyunk jelenleg 381 méteren. 300 időt tettem előre nektek, hogy lássátok kb. Hogy milyen magasságban járunk. 16 fok van kint, az idő kellemes. Itten pedig 50-el kell menjünk. De addig van időm egy kis sztorit elmondani. Mert hogy ennek a Trollstigennek van egy sztoria is, hogy ne lenne, mondája, egy legendája, ami szerint népies nevén ez a trollok létrája, és éjjelenként előszeretettel járkálnak itt a trollok a hegységeken keresztül, de ha véletlenül reggelig, ameddig felkel a nap, nem bújnak vissza, a napsütés hatására kővé dermednek. A mondás szerint a hegy körül levő sziklák meg kővé dermedt trolloknak a maradványai,
megoldás. Ezek mellett egy kis információ, maga a hegy 836 méter magas, és 11 hajtűkanyarral rendelkezik. Mindegyik hajtűkanyarnak saját neve van, és található a hegyoldalban egy vízesés, ami szabad esésben 320 métert esik. Ez egy nagy jellegzetessége ennek a hegynek. Itt Norvégiában ez az alpesi út a motoros környezetben eléggé populáris, és előszeretettel jönnek ide az emberek, úgyhogy kíváncsian várjuk, hogy mit fogunk látni. Na, már 798 méteren vagyunk, és könnyen mondhatjátok, hogy a Mátra magasabb. Hát igen, csak az éjszakon van az a helyzet. Most vagyunk 840 méteren. Hát, és ez a csúcs. Na gyerekek, levettem a kesztyűt, mert csak 2 percet megyünk. Beleijak a ködbe, mint szürke szamár. Hát na zsír! Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Hát nek a kölyöknek is melege. Nagyon úgy néz ki. De szuverénsabban be lehet menni. Igen. Na gyerekek, fenn vagyunk a Trollstigenen. Sajnos itt fenn még köd van, úgyhogy nagyon sok minden nem látható, mutatom. Megyünk a kilátóra éppen, de hát nem hiszem, hogy ebből fog látszani akármi is. Na de mindjárt kiderül. Itten így néz ki ez az épület. Úgyhogy így néz ki a táj. Hát na, gyönyörű lenne, ha nem lenne köd, de mutatom, jó lenne nem ejteni a kamerát. Hű, ez egy kicsit fura érzés. Itt egy kicsit nagyon átlátszó. Na, így gyűl össze az a kis patakocska, amiről beszéltem az előbb. Így gyűl össze a patak. És itten megy elfele alattunk. Dezsőt kikerüli. Hát még itt nem nincsen szabad esés, de itten zubog le. Csak sajnos nem látszik a ködtől. Na, és ha tovább megyünk, akkor így néz ki. És gondolom ott a másik végén fog hát szabad esésbe leesni. De majd mindjárt kiderül, mikor lefele megyünk. Na, amit tudni kell, hogy mi a hegyoldalnak a másik irányból... Hát szevasz, buksi. Na szóval, amit tudni kell, hogy mi a hegyoldalnak a másik oldalából másztuk meg a hegyet, nem ahol van az a 11 hajtűkanyar, hanem a teljesen másik oldalt, és ezután fog az következni a 11 hajtűkanyar, és hát kíváncsian várjuk, hogy mi történik. Felmennénk ide a kilátóra, de a köd miatt sajnos nem látszik semmi. Na, úgyhogy ilyen a szerencsénk, de ennek is örülni kell, mert napsütés van, ami, mint mondtam, nem normális errefele, hanem az extrémek közé tartozik. Na, de megyünk tovább, lássuk, mivel találkozunk még az úton. Nagyon béködöltünk. Na, üdvözlőheletem mindenkinek, itt megyünk lefele, most 10%-os lejtő következik. Lovgier. És mutatnám a tájat, csak beködöltünk.
Na, így néznek ki a gépek. Ott pedig a Trollstigen. Ott mentünk, az fel, ott jöttünk le, nem mentünk fel. És amúgy itten mutat valamit, egy kicsi érdekességet a Trollstigenről, amire, hogy nézem. Igen, itten írja le szépen a kanyaroknak a neveit. Na, hát ez ilyen. És így néz ki a táj. Ide le lehet ülni, kicsi asztalok is vannak kőből. Itt hagyták a trollok, ma nem volt mit csinálnak unalomból. Szevasz Dezső, látom a vizedet. Hát, szerusz! Elindultunk innen a Trollstigen lábától, most már csak ketten Dezsővel, mert itt szétváltak az útjaink, Iszla fordult vissza és ment haza, mi pedig tartunk a North Atlantic Road fele. Először is a szállásunkra, mert hogy az hamarabb útban van és inkább vegyük ki, nem hogy bezár a recepció és akkor szállás nélkül maradunk. Azután pedig meglátogatjuk a North Atlantic Roadot, hogyha minden igaz, és lesz rá időnk. Reméljük lesz, valamikor ma vagy hónap is útba egyik, még nem biztos, hogy jelenleg mi a helyzet. Minden attól függ, hogy mikorára érünk oda. Na de tartsatok velünk, még egy olyan egy órás út van egész odáig. Hello mindenkinek, megérkeztünk a szállásra, már rég kipakoltunk, mutatom, hogy néz ki ez az egész. Itt van a motor, az enyém, így meg a kis kecó, egy extra kicsi ház, itt pedig Dezsőnek a motra, és oda kell menni zuhanyozni meg a WC-re. És ebbe a kis házba van ilyen kis szék, ennyi, és itt már szétbombáztuk az egészet, ott már vágódik a videó, és hát van két ágyunk, asztal, kávéfőző, az kb. Ennyi. Na, köszönöm, hogy velem tartottatok a nap folyamán, holnap megyünk vissza Svédországba, illetve ha szerencsénk van és az időnk is úgy adja, megnézzük a North Atlantic Roadot is, úgyhogy tartsatok velünk, találkozunk a következő videóban, sziasztok!